Teletabi földön elérkezett a tabipirítós ideje. Tabipirítós! Tabipirítós! Köszönjük, nene! Tabipirítós! Elfogyott! Tinky Winky! Dipsy! Tinky Winky! Na hát! Dodja mezünk! Én azzal megyek. Karokat magasra, Biztonsági jöv. a másikat is. Én mellette ülök. Mindenki készen van? Igen! Nem hallom, készen vagytok? Igen! 1, 2, 3. Raj! Nyomd a pedált! Gyerünk! Nagyon gyorsan megyünk! Nagy ütközés! Rengeteg ütköztünk! Jól csinálom? Igen? Imádok ütközni! Sziasztok! Vége! Ha! Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Ha-ho! Ha-ho! Dodja mezünk! Egymásnak ütközünk! Nagy búm! Búm!
Még egyszer. Még egyszer! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Hopp! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Még egyszer! Még egyszer! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Ez jó volt! Még egyszer. Nagy ölelés! Nagy ölelés! Gyertek, gyerünk! Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer. Hurrá! Hurrá! Hoppá. Nagy ölelés! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Nagy Nagy ölelés! ölelés. Jó, még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Nagy ölelés. Aj, csücs! Nagy Nagy ölelés! ölelés. Nagy ölelés! Nagy ölelés! A Teletubbiek nagyon szeretik egymást. A Teletubbiek nagyon szeretik egymást! Nagyon, de nagyon szeretik! Nagy ölelés! Teletubbi búcsúzás! Teletubbi búcsúzás! Szia, Tinky Winky! Szia! Szia, Dipsy! Szia! Szia, Lala! Szia! Szia, Pó! Szia! Ez jó vicc. Nem jó. Nem jó. Sziasztok, Teletubbiek! A hegy mögé leszállt a nap. A Teletubbiek búcsúzkodnak. A Teletubbiek Teletubbi országban így köszönnek. Teletubbi, ha-ho! Teletubbi, ha-ho. Elsőnek Tinky Winky köszön Dipsynek. Ha-ho, Dipsy! Ha-ho. Tinky Winky. Nagy ölelés, Dipsy! Nagy ölelés. Aztán Dipsy köszön Lalának. Ha-ho, la-la. Ha-ho, Dipsy!
Nagy ölelés! Most Lala köszön Pónak. Ha-ho, Pó! Ha-ho, Lala! Nagy ölelés! Nagy ölelés! De Pó nem tud kinek köszönni. Pó, kinek köszön? Mondja, ha-ho! Pó mondja, ha-ho! Na így. Ha-ho! Tinky Winky! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Ho-ho! Tinky Winky! Dipsy! Lala! Pó! Tinky Winky! Sziasztok! Sziasztok! Azért szeretek óvodába járni, mert játszhatok a barátaimmal. Luisa a legjobb barátom. Az oviban barátkoztunk össze. Akarsz játszani az építő kockákkal? Igen, ez az! Szeretünk az építő kockákkal játszani. Gyertek, vessünk a tenyerünkkel. Kinek adhatok kötényt? Kéznyomokat csinálunk. Akarsz ide ülni? Igen, a barátunk mellé ülhetünk. Milyen színű festéket kérsz? Lilát. Lilát? Adom a lila festéket, Luisa. Egy kicsit olyan, mint a ragasszó, és hideg. Mosd meg a kezed. Rányomom a tenyerem. Nekem a sárga a kedvencem. Ez a miénk, Olivia. Igen. Köszönöm. Szívesen. Most kivágjuk a tenyérnyomokat. És ha mindegyik elkészült, Felragasztjuk a kéznyomokat egy karikára. jó erősen nyomjátok rá. Most pedig felakasztom a mennyezetre. Ó, oda nézzetek! Ez egy barátságkarika. Sziasztok! Sziasztok! Most még egyszer, még egyszer, még egyszer! Sziasztok! Luisa a legjobb barátom. Kéznyomokat csinálunk. Ráragasztjuk a kéznyomokat egy papírkarikára. Most pedig felakasztom a mennyezetre. Ó, oda nézzetek! Ez egy barátságkarika. Pápá! Sziasztok!
Teletubik sétálni mennek. Jaj, jaj, jaj. Pó észrevett valamit. Nézd! Nézd! Na hát. Egy virágot. Virág! Há-hó! Virág! Aztán Lala látott meg valamit. Nézd! Nézd! Még egy virágot. Még egy virág! Ez is virág! Ha virág! Aztán Dipsy vett észre valamit. Nézd! Dipsy! Nézd! Nézd! Az egy nagyon nagy virág volt. Nagyon nagy Nagyon nagy virág! Há-hó! Nagy virág! És végül Tinky Winky vett észre valamit. Hogy nincs több virág. Nincs több virág! Virág! Nincs több! Ám hirtelen nagyon sok virág bújt elő. Nagyon sok Nagyon sok virág! Jaj, de sok virág! Nagyon sok virág! Ott is virág! Ott is! A Teletubik szeretik a virágokat! Itt is van egy virág! Itt is van egy virág! A Teletubik szeretik a virágokat. Nagyon sok Szeretik a virágokat! De a Teletubik egymást is nagyon szeretik. Ó, nagy ölelés! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Teletabi búcsúzás! Teletabi búcsúzás! Szia, Tinky Winky! Szia! Szia, Dipsy! Szia! Szia, Lala! Szia! Szia, Pó! Szia! Ez jó Ez vicc! jó vicc! Nem jó. Nem jó! Sziasztok, Teletubik! Szia! A hegy mögé leszállt a nap. A Teletubik búcsúzkodnak. Föl, föl, föl! Föl, föl, föl! És le! Teletubik futás!
Ha-ha! Tinky Winky! Dipsy! Lála! Dipsy! Ha-ho! Ha-ho! Nyomd meg azt a nagy fekete gombot, eléred? Ügyes vagy. Indulunk fölfelé. Meg tudod nyomni a gombot, hogy fölfelé menjünk? Melyiket? Az egyest, felvisz a legtetejére. Ez a lift felmegy a fák tetejére. Fák. Nézd, de magas. Nézd a fákat. Nyílik az ajtó. Látom lent az embereket. Most visszamegyünk a liftbe. Jó volt. Beszállhatunk? Ez az. Meg tudod nyomni a nullát? Ügyes vagy. Az ajtó csukódik. Fölment, most meg lemegy. Fölmegy és lemegy. Nézd le! Mindjárt lent vagyunk a földön. Köszönj szépen! Sziasztok! Viszlát! Sziasztok! Viszlát! Sziasztok! Sziasztok! Pápá! Pápá! Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Ha-ho! Indulunk fölfelé. Fák! Ez a lift felmegy a fák tetejére. Fölment, most meg lemegy. Fölmegy és lemegy. Nézd le! Viszlát! Sziasztok! Viszlát! Kalap, kalap, kalap! Kalap, kalap, kalap! Kalap, kalap, kalap! Kalap, kalap, kalap! Kalap, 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 kalap! Ha-ho! Elcsodálkozik a 4 Teletubby, mert egyszer csak megcsörrent valami. Mi? Mi ez? Igen, mi ez? A Toby telefon. Mi? Toby telefon! A Teletubbyeknak fel kell venni a telefont. Vegyük fel a telefont! Szól a telefon! Telefon! Tabi telefon! Tabi telefon! Hol a telefon? Tabi telefon! Gyertek, gyertek, gyertek! Telefon! Szól a Tabi telefon! Tabi telefon! Gyertek, gyertek! Tabi telefon! Tabi telefon! Szól a Tabi telefon! De jó! Tabi telefon! Szól a telefon! Dipsy volt soron, hogy felvegye a telefont. Dipsy a soros! Dipsy van a sor! De hol van Dipsy? Hol van Dipsy? Dipsy lejön a dobdobon. Sziasztok! Dipsy lejön a dobdobon! Dipsy lejön a dobdobon! Dobdobon! Itt van! Csingili! A Dipsy felmegy a dobdobon. Dipsy felmegy a dobdobon! Dipsy felmegy a dobdobon! Dipsy felmegy a dobdobon! Majd Dipsy újra lejön.
lejön! Dipsy lejön! Szia! Dipsy lejön a dobdobon. Újra Lejön a dobdobon! Ám Dipsy megint felmegy a dobdobon. Dipsy felmegy a dobdobon. Újra és Dipsy újra. felmegy a dobdobon! Dipsy felmegy! Majd Dipsy ismét lejön. Újra lejön! Dipsy lejön! Van Dipsy Dipsy! lejön a dobdobon. Újra és Dipsy lejön a újra. dobdobon! Köszönöm, Dobdob. Dipsy, vedd fel a telefon! Igen, vedd fel a Igen, telefon! vedd Nem kell a kalap. Felmegy a kalap! De buta ez a nene. Tabi telefon. Csingiling. Dipsy felveszi a telefont. Tabi telefon! Megy itt fel! Felveszi a telefon! Dipsy felveszi a telefont. Felveszi a telefon! Halló, Dipsy! Halló, Tabi telefon. Dipsy, ideje eljárnod a Tabi telefontáncot. Jön a Dipsy Tabi telefontánc. A Tabi telefontánc. A Tabi telefontánc. Bim bam! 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 Sziasztok, teletabik! Szia, Tabi telefon! Szia, Tabi telefon! A teletabik szeretnek táncolni, ám a teletabik egymást is nagyon szeretik. Igen! Igen! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Teletabi búcsúzás! Teletabi búcsúzás! Szia, Tinky Winky! Szia! Szia, Dipsy! Szia! Szia, Lala! Szia! Szia, Pooh! Szia! Kukucs! Kukucs! Ez jó Ez vicc! jó vicc! Nem jó! Nem jó! Sziasztok, teletabik! Szia! A hegy mögé leszállt a nap. A teletabik búcsúzkodnak. Kukurikú! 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 Ha-ha! Tinky Winky!
Dipsy! Lala! Pó! Rajta! Nézzétek! Alvónyuszis játékot játszunk. Mi sort tanulunk az anyukánknak. Alusznak a kis nyuszik, pár késő reggel van. Ébressze fel őket ez a vidám kis dallam. Nem ébrednek, tám betegek, majd felkelnek, ha ébrednek. Hopp, kicsi nyuszi, hopp, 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 kicsi nyuszi, hopp, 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 kicsi nyuszi, hopp, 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 kicsi nyuszi, állj meg most! Csináljuk megint! Alusznak a kis nyuszi, pár késő reggel van. Ébressze fel őket ez a vidám kis dallam. Nem ébrednek, tám betegek, majd felkelnek. Hopp, kicsi nyuszi, hopp, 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 kicsi nyuszi, hopp, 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 kicsi nyuszi, hopp, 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 kicsi nyuszi, állj meg most! Még egyszer! Alvónyuszis játékot játszunk. Mi sort tanulunk az anyukánknak. Majd felkelnek. Hopp, kicsi nyuszi, hopp, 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 kicsi nyuszi, hopp, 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 kicsi nyuszi, állj meg most! Pó egy szép napon sokat rollerezett Teletabi földön. Titi, titi, roller! Titi, titi, titi. Aztán Pó megállt a rollerrel. Ó, egek, Pó elfáradt. Pó elfáradt. Ezért lepihent. Pihenek. Pó lepihen. Szép álmokat, szép álmokat, szép álmokat. Kukurikú! Mi van? Mi van? Ideje felkelni! Pó a pihenés után jobban érzi magát. Pó jobban van. Pó rollerezik. Hurrá! Titi, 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 titi. Titi, titi.
Aztán meghallott egy csengő hangot. Szól a Tabi telefon. Tabi telefon! Tabi telefon! Pó lemegy a dobdobon. Ó! Dob-dob! Megyek le! Tabi telefon. Telefon! Ki a soros, hogy felvegye a telefont? Tabi telefon! Tabi telefon! Tabi telefon! Ha-ho, Tinky Winky! Ha-ho, Dipsy! Ha-ho, Lara! Ha-ho! Pó volt soron, hogy felvegye a telefont. Pó veszi fel a Tabi telefon! Pó! Ha-ho, Tabi telefon! Pó, járd el a Tabi telefon táncot. Pó, Tabi telefon! Csing, csing. Csing, csing! Csing, csing. Csing, csing. Nagy Sziasztok, ölelés! Teletabik! Szia, Tabi telefon! Elment! A Teletabik szerették a Tabi telefontáncot, Szeretjük a Tabi telefontáncot! és a Teletabik egymást is nagyon szeretik. Nagy ölelés! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Teletabi búcsúzás! Teletabi búcsúzás! Szia, Tinky Winky! Szia! Szia, Dipsy! Szia. Szia, Lala! Szia! Szia, Pó! Szia! Kukucs! Kukucs. Ez jó vicc. vicc! Nem jó. Nem jó. Sziasztok, Teletabik! Szia! A hegy mögé leszállt a nap. A Teletabik búcsúzkodnak. Tinky Winky! Dipsy. Lala! Lala!
Segítesz megkeresni a locsolókannát? Segítek a nagymamának. Paradicsomot locsolunk a veteményesben. Látod valahol a locsolókannát? Igen, ott van, jól van. Te akarod megtölteni vízzel? Megtöltjük a kannákat. Nézd, tele van! Mennyit tegyünk bele? Töltsük tele! Mutasd az utat. Melyiket locsolod meg először? Azokat? Helyes, lássuk, hogy csinálod. Az alját is locsolt, hogy lemenjen a gyökeréig. A gyökereivel szívja fel a vizet, onnan megy föl a tetejéig. Elfogyott a víz. Szép nagyra fog nőni. Mindjárt jövök. Most tele van. Majdnem kiürült. Készen vagyunk. Segítek a nagymamának. Paradicsomot locsolunk a veteményesben. Elfogyott a víz. Készen vagyunk. Sziasztok! Teletubby országban egy szép napon egyszer csak megjelent valami. Mi az? Egy locsolókanna. Locsolókanna. Pó megöntözi a virágokat a locsolókannával. Virágot öntözni? Ó, virágot locsol. Biztosan varázslocsolókanna volt. Varázslocsolókanna? Ha-ho, Lala! Ha-ho, Tinky Winky! Ha-ho, Dipsy! Pó megöntözi Lala labdáját. Pó labdát locsol! Pó megöntözi Lala labdáját! Nézd, nézd! Nagyon-nagyon nagy labda lett. Kicsi volt, de nagy lett! Pó megöntözi Tinky Winky táskáját. Pó táskát locsol. Pó megöntözi Tinky Winky táskáját. Ez táskám! Ó, de nagy! Aztán Pó meglocsolja Dipsy kalapját. Pó megöntözik Dipsy kalapját. Locsolás!
kalap. Nagy kalap! Nagy kalap! Szép nagy kalap lett! Ám akkor eltűnt a locsolókanna. Eltűnt! Na hát! Lála labdája kicsi lett! Tinky-Winky táskája! Hogy milyen pici lett! Hé, Dipsy kalapja, Dipsy kalap, Dipsy kalap, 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 Tinky-Winky is! Nagyon jó! A Teletubbiek szeretnek pocsolyában táncolni. Pocsolya! Nagy ölelés! Nagy ölelés! De a Teletubbiek egymást is nagyon szeretik. Teletubby búcsúzás! Teletubby búcsúzás! Szia, Tinky-Winky! Szia! Szia, Dipsy! Szia! Szia, Lala! Szia! Szia, Pó! Szia! Ez jó vicc! Nem jó. Nem jó! Sziasztok, Teletubbiek! Szia! A hegy mögé leszállt a nap. A Teletubbiek búcsúzkodnak. Ha-ho! Hol van Dipsy kalapja? Kalap, kalap! Itt a kalapom, csücs! Ha-ho! Tinky-Winky! Dipsy! Lala! Pó! Dipsy! Lemegyünk a partra. Ott a tenger! Hurrá! A part! Gyere, Daniel! Ó, de gyönyörű! Csodaszép! Gyere, Hannah!
gyere vissza! Jövök, mami! Dania, gyere vissza! Jövök, mami! Fúj a szél! Nézd, milyen nagy a szél! Gyere, futás! Futás! Ez az! Futás! Homokvár! Szép homokvár! Ütögesd le! Kész? Óvatosan. Ó! Szélmalmok! Ez az! Nem forog? Ez az. Nagyszerű. Kész vagy? Rajta! Ügyesek Remek. vagytok! Sziasztok! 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 Ó, vége! Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Ha-ho! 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 A tenger! Hurrá! Fúj a szél! Milyen nagy a szél! Mehet? Óvatosan. Ó! Sziasztok! Ha-ho! Nagy a szél ma Teletabi földön. A szél elfújta Dipsy kalapját. A kalapom! A kalapom! A kalapom! A kalapom! A kalapom! Pó megpróbálja utolérni Dipsy kalapját. Pó visszahozza Dipsy kalapját! Dipsy kalapja! Dipsy kalapja! Megvagy! Dipsy kalapja! Hol lehet a kalapom? A kalapom. Ott van Dipsy kalapja. Megint. Pó utoléri Dipsy kalapját. A kalapom. Hol a kalapom? Dipsy kalapja! Dipsy kalapja! Elkaplak! A kalapom. Hol van a kalapom? Nézd! A kalapom! Hurrá! A kalapom, kalapom! Dipsy kalapja! Pó megtalálta a kalapomat. Pó megtalálta a kalapot! Köszönöm, Pó! Tabi baba pihenő. Tabi baba pihenő. Tabi baba pihenő! Tabi baba pihenő! Baba pihenő! Hurrá!
Tabi baba pihenő! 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 Ideje elaludni a Tabi babáknak. Tabi baba pihenő! Szép álmokat, Dada. Szép álmokat, Ambi-Pambi. Szép álmokat, Bá. Szép álmokat, Ping. A Tabi babáknak aludni kell. Tabi babák, Tabi babák! A Tabi babák elaludtak. A Tabi babák elaludtak! A Teletubik szeretik a Tabi babákat. Igen, a Teletubik szereti a Tabi babákat! És a Teletubik egymást is nagyon szeretik. Nagy ölelés! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Hatalmas ölelés! Teletabi búcsúzás! Teletabi búcsúzás! Szia, Tinky Winky! Szia! Szia, Dipsy! Szia! Szia, Lala! Szia! Szia, Pó! Szia! Ez jó vicc! Nem jó. Nem jó! Sziasztok, Teletubik! Szia! A hegy mögé leszállt a nap. A Teletubik búcsúzkodnak. A Teletubik földjén eljött a Tabi szósz napja. Micsoda? Az meg mi? Már is ilyet! Tabi szósz! Látom a Tabi szószt! De jó! Hol van? Ám ehhez a gépnek el kell készítenie a Tabi szószt. A gépnek csinálja A gép Tabi szószt csinál! Indulhat a Tabi szósz vonat. Készen álltok? Igen! Kész van! Rajta! Tabi szósz! Tabi szósz! Jaj, de jó, de jó! Tabi szószt, Tabi szószt! Jaj, de jó! Buborékom! De elment az áram. Aztán visszajött. Visszajött, visszajött! Akkor megállt a vonat. Vége volt a Tabi szósz vonatozásnak. A gép nagyon-nagyon sok Tabi szószt csinált. Tabi szósz! Kész van! Kész van, ja, imádom! Jaj, de jó! Gyerünk! Gyorsan, gyorsan, gyorsan! Ha-ha! Tinky Winky! Dipsy! La-la!
kis hugom. Úgy hívják Florence. Nagyon szeretem. Szeretem megnevettetni. Kukucs! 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 Kukucs, kukucs! Neves! Hihi! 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 Baba! Baba! Kukucs! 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 Imádlak, Florence. Szia, Florence! Sziasztok! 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 Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Van egy kis hugom. Nagyon szeretem. Szeretem megnevettetni. Kukucs! Ha-ho! Kukucs! Nagyon szeretem őt. Sziasztok! Teletabi kicsinyek. Teletabi kicsinyek. Teletabi kicsinyek! Itt vannak a picikék! Gyertek! Itt vannak a picikék! Megjöttek a totyogó tabibabák. Dada, Ambi-Pambi, Ba és Ping. Bá, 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 bá. Na, Itt vannak a picinyek! megjöttek a picinyek! Jaj, de jó! Na hát, arányosak! Pong van a sor, hogy játszon a kicsikkel. Hurrá! Hó játszik a kicsikkel! De jó! Na, de jó! Játszak velük! Hó játszik! Tabi babák! Dada, Ambi-Pambi, Ba és Ping szívesen játszott Póval. Bá, bá, bá. Bá. Ja. Pó a kezét a fejére teszi. Fejére teszi a kezét! Na hát! Kezeteket. Nagyszerű! Pó nagyon megnevettette a kicsinyeket. Pó szereti a tabibabákat. De véget ért a játék. Na! Vége!
Dada, Ambi-Pambi, Ba és Ping. Sziasztok, Tabi babák! Sziasztok! Nem sokára találkozunk. Nem sokára találkozunk! A Teletubbiek szeretik a kicsinyeket. A Teletubbiek szeretik a Tabi babákat! És a Teletubbiek nagyon szeretik egymást. Nagy ölelés! Aha, nagy ölelés! Nagy ölelés! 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 Nagy ölelés! Teletubbi búcsúzás! Teletubbi búcsúzás! Szia, Tinky Winky! Szia! Szia, Dipsy! Szia! Szia, Lala! Szia! Szia, Pooh! Szia! Kukucs! Ez jó vicc. Ez jó vicc! Nem jó. Nem jó! Sziasztok, Teletubbiek! Szia! A hegy mögé leszállt a nap. A Teletubbiek búcsúzkodnak. Buborék. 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 Tinky Winky! Dipsy. Lala! Pooh! Dipsy. Jöhet a buborék? Igen. Buborék bulit tartunk. Kész vagy? Mindenki sorra kerül. Még egyszer, Buborék néni. Ne pukkaszd ki! Nagyon sok színe van. Rózsaszín! Zöld! Sárga! Puk! Hú, de szép buborékok! Sziasztok! Sziasztok!
egyszer. Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Sziasztok! Buborékbulit tartunk. Mindenki sorra kerül. Wow! A Teletubbiek földjén eljött a Tabi szósz készítés napja. Indulhat a Tabi szósz vonat. Készen álltok? De elment az áram. Majd visszajött. Aztán megállt a vonat. Vége lett a Tabi szósz vonatozásnak. A gép nagyon-nagyon sok Tabi szószt csinált. És sok Tabi szósz buborékot is. Buborék! Repülő buborékok! Repülő buborékok! Repülő Micsoda rendetlenség! Igen, csoda rendetlenség! De a nene összetakarítja. Köszönöm, nene! Köszönöm! Köszönjük, nene! Köszönjük szépen! Eljött a Tabi baba pihenő. Eljött a Tabi baba pihenő. A Tabi baba pihenő! Tabi baba pihenő! A Tabi babáknak aludniuk kell. Nézd, hogy alszanak a Tabi babák! Szép álmokat, Dada. Szép álmokat, Ambi-Pambi. Szép álmokat, Ba. Szép álmokat, Ping. A Tabi babák alszanak délután. A Tabi babák aludnak! A Tabi babák elaludtak. Szép álmokat, Tabi babák! A Teletubbiek szeretik a Tabi babákat. Tabi babák, jaj, de hányosak! A Teletubbiek a buborékokat is szeretik. A Teletubbiek szeretik
Eszik a buborékokat. Buborékok. Bubik. Buborék! Buborék! És a Teletubbiek egymást is nagyon szeretik. Igen, nagy ölelés. Nagy ölelés. Nagy, ragadós ölelés. Teletubbi búcsúzás! Teletubbi búcsúzás! Szia, Tinky Winky! Szia! Szia, Dipsy! Szia! Szia, Lala! Szia! Szia, Pó! Szia! Kukucs! Ez jó vicc. Nem jó. Nem jó. Sziasztok, Teletubbiek! Szia! A hegy mögé leszállt a nap. A Teletubbiek búcsúzkodnak. Ha-ho! Dipsy egy szép napon felment a hegyre Teletubby földön. Dipsy fent van a hegyen. Amikor egy felhő jelent meg az égen. Nézd, felhő van az égen. Lala a lakódomb előtt áll. Lála a lakódomb előtt áll. Amikor egy felhő jelent meg az égen. Nézd, egy felhő van az égen. Pó egy fa mellett áll. Pó egy fa mellett áll. Amikor egy felhő jelent meg az égen. Egy felhő? Tinky Winky egy virág mellett áll. Tinky Winky virág mellett áll. Amikor egy felhő jelent meg az égen. Felhő van az égen. Nagy ölelés! Felhő van az égen. A Teletubbiek hazafutnak, mielőtt esni kezd. Nem áztunk meg! Megjöttünk! A Teletubbiek tabipirítóst esznek. Tabipirítóst teszünk! Tabipirítóst! Tabipirítóst teszünk! Tabipirítóst!
Köszönjük! Szia! A Tabi pirítós elfogyott! Elfogyott! Minden elfogyott. Dinky Winky! Dipsy! Lala! Sétálni megyünk. Gumicsizmát húzunk, vízhatlan. Itt van. Nézzétek! Pocsolya. Vicces a pocsolyában ugrálni. Ugorj a pocsolyába! Gyerünk, ugorj bele! Nagyon jó. Gyere utánam! Csupasára csizmák! 1, 2, 3! Sáros pocsolya! Gyerünk! Csupasára csizmák! 1, 2, 3! Sáros pocsolya! Beleugráltunk a pocsolyákba, és csuran vizesek lettünk. Még egy pocsolya! Sziasztok! Sziasztok! Vége! Még egyszer! Sziasztok! Ugrálunk a pocsolyákban. Csupasára csizmák. Sáros pocsolyák. Sziasztok! A Teletubbiek szeretnek pocsolyában ugrálni. Igen! Nagy ölelés! És a Teletubbiek egymást is nagyon szeretik. Teletubbi búcsúzás! Teletubbi búcsúzás!
Szia, Tinky Winky! Szia! Szia, Dipsy! Szia! Szia, Lala! Szia! Szia, Pó! Szia! Kukucs! Ez jó vicc. Nem jó. Nem jó. Sziasztok, Teletubik! Szia! A hegy mögé leszállt a nap. A Teletubik búcsúzkodnak. Egy. Kettő. Három. Tinky Winky! Dipsy! Lala! Hú! Menj, hozd ki a biciklidet. Ha-hó! Szeretek bringázni. Az én biciklim piros, ezüst és kék színű. Jól van, segítek. Ez a kedvencem. Indulás előtt fel kell venni a sisakot. A sisak védi meg a fejemet. Szeretem a féket is. Imádom a csengőket. Azt mondják, csiling. Szeretem a kis bigyókat a keréken. Mehetünk a parkba? Igen. Az úttesten fogd a kezem. Az anyukám segít. Készen állsz? Jaj! 1, 2, 3, rajta! A kerekek körbe-körbe forognak. Nagyon gyorsan tudok menni. Az a neve, hogy Super Bringa. Imádok bringázni. Így tudok fékezni. Láttam, milyen gyorsan mentél. Szia! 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 Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Készen állsz? 1, rajta! Imádok bringázni. Ez a kedvencem. Nagyon gyorsan tudok menni. Sziasztok!
Teletubiknak Teletabi földön vannak kedvenc dolgaik. Tinky Winkynek van egy táskája. Tinky Winky táskája! Tinky Winky táskája! Dipsynek kalapja van. A Dipsy kalap! Kalap, Dipsy kalap! Dipsy kalapja! Pónak rollere van. Roller! Roller! Gyerünk! Utána! Ó, egek, hol van Lala labdája? Hol van Lala labdája? Hol van Lala labdája? Tényleg, hol van a labda? Lalának nincs meg a labdája. Bibi! Hol a labda? Hol a labda? Ezért elindulnak megkeresni Lala labdáját. Bizony, keressük meg a labdát! Hol a labda? Hol vagy labda? Hol vagy labda? Hol vagy labda? De hol a labda? La la labda! La la labda! La la labda! Hol a Lala labda? Lala labda! Oh! How nyuszi! Lala labda! Lala labda! Hol lehet a Lala labda? Lala labda! Hol lehet a labda? Lala labda! Hova lett? Lala labda! Lala labda! Dipsy meglátta a labdát. Lala labdája! Dipsy megtalálta Lala labdáját. Hé! Dipsy találta meg! Hurrá! Nézd! Dipsy megtalálta a Lala labdát! Megtalálta a Lala labdáját! Megtalálta! Lala! Dipsy megtalálta a labdádat! Hurrá! A labda! Jaj! Parancsolj, Lala! Köszönöm, Dipsy! Igen. Megvan a labda! Megvan a labdája! Megvan a labdája! Megkérlek! Megvan a labda! De jó, megvan a labda! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Nagy ölelés! És várj! Minden Teletabinak meglett a kedvence. Tinky Winky táskája, Tinky Winky táskája, Dipsy kalapja, a Dipsy kalap, hú! Pó rollere Roller! és Lala labdája. Megvan a labda! Hurrá! A Teletubik szeretik a kedvenc tárgyaikat. Igen! És a Teletubik nagyon szeretik egymást is. Nagy ölelés! Nagy ölelés! Teletabi búcsúzás! Teletabi búcsúzás! Szia, Tinky Winky! Szia! Szia, Dipsy! Szia! Szia, Lala! Szia!
Szia, Pó! Szia! Kukucs! Ez jó vicc! Ez jó vicc! Nem jó. Nem jó! Sziasztok, Teletabik! Szia! A hegy mögé leszállt a nap. A Teletabik búcsúzkodnak. Kukucs! Ha-ho! Sst! Ott van! Igen! Ott van! Pó! Hurrá! Igen! Ott van! Kukucs! Ez jó volt! Ha-ha! Tinky Winky! Dipsy! Lála! Oh! Tinky Winky! Tinky Winky! Sziasztok! Gyertek ide, játszunk valamit! Van egy ötletem. Ki akar bujócskázni? Figyeljetek, Milli, te számolsz, mi elbújjunk. Kész vagytok? Elbújni? Már tudok 10-ig számolni. 1, 2, 3. Imádok bújócskázni. Most Milli a hunyó. 8, 9, 10. Aki bújt, aki nem megyek. Nem fog megtalálni. Megvagy, Kathleen. Ó, gyere, segíts nekem. Megtaláltalak. Gyerünk. Engem nem talált meg. Megvagy! Jaj, nem, megtaláltak. Igen, megvagy. Megvagy. Mégis megtaláltál. Jó helyre bújtál, Joshua. Mindenkit megtaláltunk. Mindenkit megtaláltál. Ügyes vagy. Sziasztok! Sziasztok! Ó, ez jó volt! Jó volt! Hát, vége van! Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Újra! Még egyszer! Ha-ho! Sziasztok!
megtalálni. Megvagy! Jó helyre bújtál, Joshua! Sziasztok! Sziasztok! Lala egy szép napon virágokat keresett. Ó, Lala virágot keres. Ó, igen. Lala piros virágokat talált. Ó, piros virágokat látok. Lala lila virágokat is talált. Ó, lila virágok. Milyen gyönyörűek! Gyönyörű virágok. Ha-ho, Lala! Ha-ho, Tinky Winky. Tinky Winky a piros virág előtt állt. Ha-ho! Ha-ho! Lala nem látta a piros virágokat. Lala most nem látja a piros virágokat. Ezért Lala megkérte Tinky Winkyt, hogy álljon arrébb. Hát jó. Lala megkéri Tinky Winkyt, hogy álljon arrébb. Tinky Winky! Igen? Megtennéd, hogy arrébb állsz, kérlek? Tessék! Tinky Winky, állj arrébb, kérlek. Tinky Winky arrébb megy! Ó, virág! Ám akkor Tinky Winky a lila virágok elé állt. Tinky Winky a lila virágok elé állt. Lala nem látja a lila virágokat. Lala nem látja a lila virágokat. Ezért megint megkérte Tinky Winkyt, hogy menjen arrébb. Lala megkéri Tinky Winkyt, hogy menjen arrébb. Tinky Winky! Igen? Légy szíves, megint menj arrébb. Tessék! Tinky Winky, menj arrébb újra, kérlek. Tinky Winky arrébb megy. Köszi! Ám Tinky Winky most megint a piros virágok elé állt. Jaj, ne! Tinky Winky megint a piros virágok elé állt. Jaj, ne, Tinky Winky! Jaj, ne! Jaj, ne! Tinky Winky! Tinky Winky hol ide állt, hol oda. Tinky Winky elbújtatta a virágokat Lala elől. Tinky Winky eldugja a virágokat Lala elől. Tinky Winky eldugja a virágokat. Lala nem látja a virágokat. De Lala látta a barátját, Tinky Winkyt. Ha-ho, Lala! Lala látja Tinky Winkyt. És Lala szereti Tinky Winkyt. Lala szereti Tinky Winkyt. Tinky Winky! Lala? Nagy ölelés! Nagy ölelés! Urrá! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Teletabi búcsúzás! Teletabi búcsúzás! Szia, Tinky Winky! Szia! Szia, Dipsy! Szia! Szia, Lala! Szia! Szia, Pó! Szia! Kukucs! Ez jó vicc! Ez jó vicc! Nem jó. Nem jó! Sziasztok, teletabik! Szia! A
hegy mögé leszállt a nap. A Teletubbiek búcsúzkodnak. Tinky Winky! Dipsy! Lala! Pooh! A nagymamám meglepetést mutat. Kezdhetjük? Igen. Egy zenélő dobozt. Fel kell húzni. Nagyon régi. Vigyázni kell rá. Húzd ki, Jackson. Aztán tegyük le. Ez az. Ugye milyen csodálatos? Nagyon okos. Nagyon tetszik. Kipróbálhatom? Most én fogom felhúzni. Felhúzhatom? De nagyon óvatosan. Merre kell tekerni? Mehet? Igen. Akkor húzd ki. Nagyi, most te! Ugye milyen szép? Sziasztok! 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 De kár! Nagyon! Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! Még egyszer! A nagymama meglepetést mutat. Vigyázni kell rá. Húzd ki, Jackson. Egy zenélő doboz. Aztán tegyük le. Ez az. Nagyon tetszik. Sziasztok! Valami érdekes dolog érkezett messziről Teletubby földre. Nézd! Mi az? Mi az? Egy zenedoboz. Zenedoboz! Zenedoboz? Zenedoboz! Tinky Winky megtekeri a zenedoboz karját. Tinky Winky megtekeri a kart! Milyen volt? Még egyszer! Még egyszer!
Milyen szép zene! Szép zene! Pó táncolni akart a szép zenére. Pó táncol! Tinky Winky forgatta a zenedoboz karját, és Pó táncolt. Ó, Tinky Winky tekeri a kart! Pó táncol! Tinky Winky gyorsan teker! Pó táncol! Tinky Winky gyorsan tekerte a kart, Gyorsan tekerem! és Pó gyorsan táncolt. Pó gyorsan táncol! Tinky Winky gyorsan teker! Pó gyorsan táncol! Tinky Winky most lassan teker, Tinky Winky lassan tekeri a kart! és Pó lassan táncol. Pó lassan táncol! Tinky Winky lassan tekeri a kart! És Pó lassan táncol! Tinky Winky visszafelé tekeri a kart, Tinky Winky visszafelé tekeri a kart! Visszafelé teker! és Pó visszafelé táncol. Pó visszafelé táncol! Tinky Winky visszafelé teker! Pó visszafelé táncol! Hoppá! Hirtelen a zenedoboz eltűnt. Eltűnt! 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 Eljött a Tabi baba pihenő. Eljött a Tabi baba pihenő. Eljött a Tabi baba pihenő! Tabi baba pihenő! Nagyszerű! Tabi baba pihenő! Tabi baba pihenő! Tabi baba pihenő! Tabi baba pihenő! A Tabi babáknak aludniuk kell. Nézzétek! Hozzá meg a Tabi babákat! Szép álmokat, Dada! Szép álmokat, Ambi-Pambi! Szép álmokat, Bá! Szép álmokat, Ping! A Tabi babák alszanak délután. Tabi babák aludkálnak! A Tabi babák elaludtak. Szép álmokat, Tabi babák! A Teletabik szeretik a Tabi babákat. Tabi babák olyan aranyosak! Jaj, nagyon! És a Teletabik egymást is nagyon szeretik. Egy nagy ölelés! Hatalmas ölelés! Nagy ölelés! Nagy ölelés! Teletabi búcsúzás! Teletabi búcsúzás! Szia, Tinky Winky! Szia! Szia, Dipsy! Szia! Szia, Lala! Szia! Szia, Pó! Szia! Ez jó vicc! Nem jó. Nem jó! Sziasztok, Teletabik! Szia! A hegy mögé leszállt a nap. A Teletabik búcsúzkodnak.